Szia! Köszöntelek a mai videómban. Én Novák Tímea vagyok, és a csatornámon egészséges életmóddal, nyers táplálkozással és böjtökkel kapcsolatos információkat találsz. Jelenleg egy 40 napos nyers vegán böjtöt tartok, aminek a mai a 22. napja. Remekül érzem magam, látom a változásomat kívül-belül. Egy kicsit még jelenleg is érzem ezt a hideg érzést, tehát kicsit ezt a gyümölcsöknek van egy ilyen hűtő érzése, ami, hogyha nem mozgok, tehát mondjuk hosszabban ülök, akkor zavaró, egyébként egyáltalán nem zavaró, tehát törekszem rá, hogy minél többet mozogjak, többször fölálljak, hogyha valamilyen számítógépes feladatot végzek. Illetve ma voltam futni is, hát ez nagyon jól felpörgeti a rendszer, tehát ez egyértelműen segít a méregtelenítési folyamatban is. Ma is nagyon finom gyümölcsöket ettem, mandarint nagyon szeretem. Azt hiszem, hogy napokig tudnék csak mandarint enni, most annyira finom mandarinokat lehet kapni, de a másik nagy kedvencem az a vérnarancs, úgyhogy ezeket így nagyon szeretem, és így a böjtben is nagy szeretettel alkalmazom. Menjünk is tovább a mai témára, ami az előző napi videóm témájához kapcsolódik, ami pedig az volt, hogy hogyan változik a környezetünk, a belső környezetünk változása által. Tehát hogyan hatnak egymásra ezek a struktúraváltozások, amikor a szervezetünk reagál egy megváltozott energia bevitelre, egy megváltozott struktúrára, hogyan struktúrálódik át a külső környezetünk is. És ezt szeretném bővebben kifejteni, hogy pontosan mik mennek végbe pszichológiailag és biológiailag, és úgy energetikailag mi történik. Kutatók és pszichológusok is észrevették, hogy a böjtölés nagyobb mély böjtök, az emberek gyakran hirtelen késztetést éreznek arra, hogy ne csak a testüket vagy az elméjüket tisztítsák, hanem megtisztítsák a környezetüket is, rendszerezzék a tárgyi környezetüket, és az életben a feladataikat, és egyszerűsítsenek mindent. Tehát egyértelműen engem például egyfajta minimalizmushoz visz közelebb általában ez a folyamat, mert azt érzem, hogy kevesebb dologra van szükségem, mert úgy számomra egyszerűbb az élet, és jobban, hatékonyabban tudok foglalkozni a feladataimmal, jobban tudok másokra koncentrálni. Hogyha mondjuk sok tárgy és túl sok nem annyira hasznos információ elvonja a figyelmemet. Tehát, hogy ez nem csak a megfogható fizikai környezetre vonatkozik, hanem a digitális dolgok fogyasztására is, szóval ez egy nagyon komplex dolog, és mindennek a folyamatnak egy számos neurológiai és pszichológiai oka van. Az agy kontrollt keres, amikor az élet megváltozik. Tehát azelőtt, mielőtt elkezdtél böjtölni, volt egy fajta kontrollod, egy szokásrendszered, és amikor ez a rutin megváltozik, például ugye az étkezési szokások átalakulnak a böjt alatt, az agy átmenetileg elveszíti a normális szerkezetének, normális működését elveszíti tulajdonképpen, vagy a folyamatait, hogy hogyan működött, mert
ez a struktúraváltás egy másfajta működésre készteti. A stabilitás visszanyerése érdekében az agy megpróbál máshol rendet teremteni. És ezáltal egyfajta tehát újabb stabilitás érzet alakul ki. A takarítás vagy a rendszerezés gyors kontroll és kiszámíthatóság érzetet ad. Ez összefügg az agy jutalmazási rendszerével, amelyben a dopamin neurotranszmitter vesz részt. A kisebb feladatok, mint például a fiókok rendszerezése vagy a szoba kitakarítása dopamint szabadítanak fel, és elégedettségérzetet keltenek. A csökkent emésztési, tehát amikor kevesebbet kell a testnek az emésztésre fordítania, kevesebb energiát, akkor az növelheti az éberséget. A böjtölés közben a szervezet kevesebb energiát fordít nyilván az emésztésre, és az anyagcseréd a ketózis révén a zsírfelhasználás felé tolódhat el. Egyesek a következő képek tapasztalják, élesebb fókuszt éreznek, nyugtalanságot vagy fokozott mozgásmotivációt. Ez a plusz éberség gyakran produktív fizikai tevékenységekre, például takarításra vagy rendszerezésre irányul. Én ezt folyamatosan tapasztalom, amikor elkezdek böjtölni, vagy egy ilyen tisztább, nyersevéses életszakaszomban voltam, akkor általában nagyon erőteljesen jelen volt ez a rendrakás, mindennek az organizálása, tehát ezt mindig érzem, és jelenleg is nagyon erőteljes ez. Egy másik aspektusból az antropológusok úgy vélik, hogy a böjtölés egy ősi túlélési állapotot aktivál, amikor az embereknek nem volt elég elérhető élelmük, nem voltak szupermarketek, az agy keresés-cselekvés módba kapcsolt, és ösztönözve a mozgást és a probléma megoldást. A mai vadászat vagy gyűjtögetés helyett, mivel ezt nem kell megtennünk, az energia más dolgokra irányul, mint az otthon átrendezése, bármilyen feladat elvégzése és jövőbeli lépések megtervezése. Gyakran érzem azt, hogy amikor nem böjtölök, hanem egy általános státuszban élem az életemet, akkor nyilván van egy rutin, egy elgondolás, hogy hát ezek a feladataim, és egy érzés, hogy azt körülbelül majd mennyi idő alatt fogom megoldani, elvégezni. És gyakran tapasztalom azt a böjt alatt, vagy amikor a nyers-vegán, tényleg teljes nyers-vegán életmódot éltem, de a böjt alatt talán szembetűnőbb, mert ott nagyobb a kontraszt érzés, hogy jobban érzed azt, hogy még milyen volt előtte, és milyen közben. Szóval gyakran tapasztaltam azt, hogy egyszerűen a feladatok így gyorsabban elvégződtek, egyszerűen gyorsabban túl lettem bizonyos feladatokon, és akkor így csodálkoztam, hogy egy ilyen hiányérzetem szokott lenni, hogy de hát, hogy még valamit meg kell csinálnom, hát nem igaz, hogy már minden megvan, és már mindenki van pipálva, hát itt még valaminek lennie kell, és akkor így ezen kezdek el dolgozni, hogy még mit felejthettem el, és aztán rájöttem, hogy nem felejtettem el semmit, egyszerűen a koncentrációm valahogy másképp működött, sokkal hatékonyabban, mivel már letisztítottam a környezetemet is sokkal jobban, sokkal hatékonyabban tudtam működni, és ezért hamarabb készen lettem dolgokkal. Ez tényleg jellemző akár a főzésre, tényleg a napi rendrakás, napi tevékenységek, vagy ha készülünk valahova, éppen el kell indulnunk, akkor is valahogy így
minden ilyen gördülékenyebb, és ettől nagyon boldog vagyok. Ugye maga a kognitív terhelés is csökkenhet, hogyha nem csak a környezetünket, a fizikális dolgokat rakjuk rendbe, hanem például azt a zajt is elkezdjük kizárni, ami folyamatosan például jön a médiából, és meg tudjuk könnyíteni a mindennapi életünket, hogyha nem azokra koncentrálunk egyfolytában. És általában egy szimbolikus érzet is, egy szimbolikus megújulás érzése is kapcsolódik a böjtökhöz, amikor az ember természetes módon összekapcsolja a fizikai cselekvéseket a belső jelentéssel, tehát a böjt alatti takarítás szimbolikusan a régi szokásoknak az elengedését, egy új fázis kezdetét, egy érzelmi felszabadulást, egy elengedést, egy megbocsájtást tud eredményezni, és amikor egyszerűen megváltoztatod, ami a testedbe kerül, az agy gyakran meg akarja változtatni azt, ami körülveszi a testedet. És ezért elindul egy láncreakció az életben, így egyszerűen így energetikailag beindul egy másfajta működés. Tehát a böjt az egy ilyen tisztábban gondolkodáshoz visz, ami egy hatékonyabb szervezéshez juttat el, ami eljuttat egy érzelmi emelkedéshez is, mert jobban, hatékonyabban rálátsz az érzelmeiddel is többet tudsz foglalkozni, és egyszerűen mindezek által az élethelyzetek is megváltoznak. Amit sokan környezeti rezonanciaként írnak le, az az élmény, hogy amikor a belső állapotod megváltozik, a körülötted lévő tér érzése is megváltozik. Megváltozottnak látszik. Ennek egy része pszichológiai magyarázatokkal rendelkezik, más része pedig abból fakad, hogy az emberek hogyan lépnek interakcióba a környezetükkel. Tehát az agyad másképp értelmezi a környezetet, attól függően, hogy te milyen érzelmi állapotban vagy. Tehát a belső állapotod erősen befolyásolja, hogy hogyan érzékelsz egy bizonyos helyet. Például egy stresszes állapotban egy szoba kaotikusnak vagy kényelmetlennek tűnhet, míg nyugodt vagy koncentrált állapotban, ami gyakran a böjtben megjelenik, vagy egy meditációban, ugyanaz a szoba békésnek vagy tágasnak tűnhet. Ez az agy szűrőrendszerének az úgynevezett retikuláris aktiváló rendszerhez kapcsolódik, és ez dönti el, hogy milyen érzékszervi információkat veszel észre. Amikor a gondolkodásmódod megváltozik, ez a szűrő is megváltozik. Tehát a környezeted másnak érződik, még akkor is, ha fizikailag semmi nem változott. A viselkedésed is valójában megváltoztatja a teret. Amikor a belső állapotod megváltozik, a tetteid is megváltoznak. Például kinyitsz egy ablakot, takarítasz, tárgyakat rendezel arrébb, lecsökkented a zajt, ami körülvesz, gyújtasz egy gyertyát, vagy állítasz egy kicsit a világításon, hogy más legyen a hangulat, és idővel a környezet úgy általában nyugodtabbá, rendezettebbé válik, és jobban támogatja a mentális állapotodat. Az emberek továbbá folyamatosan érzelmi jeleket vetítenek ki, testbeszéd, hangszín, mozgástempó vagy légzési minták által. Amikor nyugodtabb, kiegyensúlyozottabb vagy, ezek a jelek megváltoznak. A térbe belépő többi ember gyakran érzi a változást, és ők is nyugodtabbakká válnak.
A pszichológusok ezt néha érzelmi fertőzésnek is nevezik. Egyszerűen a figyelem érzékennyé válik, a böjtölés vagy elmélkedés során az érzékszervi érzékelés sokkal élesebbé válhat. Az emberek más dolgokra lesznek figyelmesek, például hangokra, tisztábban hallanak, vagy erősebb szagokat, illatokat éreznek. Ezt én gyakran tapasztalom, hogy a szaglásom az teljesen felerősödik. És például az is előfordul, hogy korábban figyelmen kívül hagyott vizuális dolgok hirtelen érdekesnek érzed, és észreveszel olyan dolgot, amit addig meg se láttál. Tehát, hogy nagyon-nagyon sok mindenre hatással van ez a belső strukturális átalakulás. Ez nagyon érdekes a visszacsatolási hurok hatása, hogyha belsőleg változol, böjtölsz például, elkezded átalakítani a környezeted, a javuló környezet támogatja a nyugodtabb állapotodat, és ez a nyugodtabb állapot további pozitív változásokat ösztönöz az életedben, tehát a belső és a külső állapotok tényleg erőteljesen erősítik egymást. Szóval ezért nagyon gyakran kombinálják ezt a böjtölők, hogy közben takarítanak, tisztítják az otthonukat, nem csak a testüket, és az életüket is tisztítják. Tehát a feladataikat átszervezik, és rendet raknak a kapcsolódásaikban, az emberi kapcsolataikban is. A böjt vagy meditáció során nagyon gyakori arra a vágy, hogy leegyszerűsítsük az életünket és a körülöttünk levő dolgokat. Mert ez a böjtölés, ez az önvizsgálat átmenetileg megváltoztatja az agy értékkötődés és prioritás értékelését. Az agy újraértékeli, hogy mi az, ami fontos, amikor átalakul és lelassul a napi rutin, tehát kevesebb evéssel kapcsolatos dologgal kell foglalkozni, és ezáltal kevesebb lesz a zavaró tényező, az agynak több helye van az elmélkedésre, és ez idő alatt az agy értékrendje, amely a dopamin neurotranszmitterhez kapcsolódik, eltolódhat másfelé. Azok a dolgok, amelyek általában kis jutalmat adnak, nassolás, vásárlás, vagy csak görgetése a social médiának, ilyenkor szünetelnek. Ennek eredményeként az emberek olyan kérdéseket kezdnek feltenni, mint hogy valóban nekem szükségem van ezekre a dolgokra, és javítja ez a tárgy, ez a szokás az életemet is. Ez egyértelműen egy rendrakáshoz és egy egyszerűsítéshez vezet. Továbbá a böjtölés rávilágít a szükségtelen szükségletek és a vágyak közötti különbségre. Amikor átmenetileg abba hagyjuk, vagy leredukáljuk az evést, akkor közvetlenül megtapasztaljuk a különbséget a valódi biológiai szükségletek és a szokásszerű vágyak között, és ez a tudatosság az élet más területeire is átterjedhet, mint a vagyontárgyak, az elkötelezettségek, a digitális zavaró tényezők, vagy emberi kapcsolataink. Az emberek elkezdik észrevenni, hogy mennyi dolgot tartanak az életükben csupán megszokásból, és nem pedig szükségből. A csökkent ingerlés visszaállítja a jutalomérzékenységet. A modern életben tapasztalható állandó ingerek, étel, képernyők, vásárlások tompíthatják az agy jutalomérzékenységét, amikor a böjt vagy egy meditáció hasonló időszakok alatt csökken az inger, az agy visszaállíthatja a jutalom küszöbét.
Ez egy nagyon fontos dolog. A kutatók gyakran összekapcsolják ezt a neuroplaszticitással kapcsolatos folyamatokkal. Egy rövidebb visszaállítás után az egyszerűbb dolgok kielégítőbbnek tűnnek, például tiszta, egyszerű terek, kevesebb tárgy, csendesebb környezet. Egyszerűen sokkal kielégítőbb lesz. Pszichológiailag minden tárgy hordozhat mentális jelentést, mint például akár egy befejezetlen dolog, amit nem végeztünk el valahol. Nem fejeztünk be valamit, vagy egyszerűen megoldjuk azt, befejezzük, vagy kirakjuk, mert nincs rá szükségünk, és azáltal egyszerűsítjük a környezetünket. A böjt gyakran az átmenetet vagy a megújulást szimbolizálja. Amikor az emberek úgy érzik, hogy egy új szakaszba lépnek, természetesen az is eszükbe jut, hogy mi tartozik a régi verziómhoz, vagy a régi életemhez, és mi kellene megmaradjon az újban. Tehát így a tárgyak és a szokások is, vagy akár bizonyos kapcsolatok elengedése is része lehet ennek az identitásváltásnak. Tehát nagyon leegyszerűsítve egy olyan láncreakció tud létrejönni, ami a böjtölés kapcsán, ami egy tisztább gondolkodást eredményezhet, aztán a prioritások újraértékelését, majd az élet leegyszerűsítését, az életedben bizonyos egyszerűsítési folyamatok beindulnak, és úgy gördülékenyebbé válnak. Egy másik nagyon érdekes dolog, amikor sokan számolnak be arról, hogy böjt, vagy elvonulások, vagy mélyebb meditációk alatt hirtelen régi emlékek, vagy feldolgozatlan érzelmekre emlékeznek. Ez nagyon meglepőnek tűnhet, de számos ismert pszichológiai és neurológiai oka van ennek. Én is gyakran tapasztalom ezt, olyan formában, hogy akár végzem így a mindennapi feladataimat, és teljesen váratlanul ugranak be ilyen múltbéli képek, szituációkról, emberekről, amik tényleg teljesen váratlanok, mert hogy nem képezik részét a mindennapi gondolataimnak, és egyszer csak tényleg ilyen nagyon hirtelen bevillannak, és ez tényleg gyakran böjt időszakban fordul elő, úgyhogy ezt tényleg nagyon sokan tapasztalják. A kevesebb zavaró tényező teszi lehetővé az elme számára, hogy felszínre hozza a rejtett gondolatokat. Normális esetben az agy folyamatosan foglalt. El van foglalva az emésztési procedúrával, a felszívódási dolgokkal, bármilyen munkatevékenységgel, a közösségi médiával, különböző szórakozási dolgokkal, és amikor ezek a bemenetelek csökkennek, az elmének több csendes tere van, és a csendes állapotokban az alapértelmezett hálózat, ez a neve annak az agyi hálózatnak, ami aktívabbá válik. És ez a hálózat rész lesz az önreflexióban, tehát olyan régi emlékek felidézésében, a múlt és a jövő átgondolásában, így a korábban, régebben elfelejtett, félretett emlékek természetes módon felszínre kerülhetnek.
Az érzelmi feldolgozás is sokkal könnyebbé válik, amikor a test lelassul és a stressz csökken, az agy feldolgozhatja a tárolt érzelmi anyagot. Az agy érzelmi központja, az amigdala kölcsönhatásban áll a memória központtal, a hipokampusszal. Reflexív állapotok során, tehát amikor például meditálunk, vagy egy olyan státuszban van a szervezetünk, mivel csökken a külső jutalominger, normális esetben az agy ugye, és hát nem normális, de normál, megszokott esetben az agy állandó apró jutalmakat kap, például a rákcsálni valókkal, a nézett dolgokkal, vagy egyéb társas interakciókkal kapcsolatban, és amikor ezek lecsökkennek, az agy befelé fordul magára, tehát a saját folyamataira tud koncentrálni, hogy feldolgozza a régebbi, sohasem teljesen feldolgozott élményeket, és ez úgy jelenik meg, hogy hirtelen egy régi beszélgetés előkerül a tudatalattidból, vagy egy múltbeli kapcsolat megjelenik, ami már jelenleg nincs az életedben, vagy egy régebbi döntésed, egy életbeli döntésed jut eszedbe, és azon kezdesz el elmélkedni. Erősebbé válik a memória konszolidáció, amely az az idegrendszeri folyamat, amely során az új, sérülékeny emléknyomok stabil, tartós emlékezetté alakulnak át, ami elsősorban az alvás folyamatában alakul át. A nyugodt és csökkent ingerléses időszakok, mint a böjt például, segítenek az agynak átszervezni az emlékeket. Ez a folyamat az emlékek konszolidációjához kapcsolódik. Hasonló ahhoz, ami az alvás vagy hosszú séták során történik, az emlékek átszerveződnek, és új jelentés következik. Az agy természetes módon megpróbálja megoldani a befejezetlen érzelmi helyzeteket is. A pszichológusok ezt a Zeigarnik effektushoz kötik, amikor csendes teret teremtesz magad körül a böjt vagy a meditáció során, és ezek a befejezetlen élmények újra megjelennek, így az elme jobban megértheti őket, megbocsájthat, és egy elengedés megtörténhet. Mert sokszor van az, hogy régire záratlan ügyekhez kapcsolódunk úgy, hogy nincsen feloldása, nincsen megoldása, és az elnyomva maradt a tudatalattinkban, és ebben az időszakban sokkal könnyebbé válik a feldolgozás. Tehát nagyon sok ember az ilyen időszakokban megtapasztalja az elcsendesedés időszakában, amikor az elme is csendesebb lesz, és az emlékek felszínre kerülnek, és új érzelmi feldolgozás történik, aminek a következménye egy érzelmi és mentális tisztulás lesz, és egyszerűen úgymond tisztábban láthatunk rá az életünkre, magunkra és a jövőnkre. Ez az egyik ok, hogy nagyon sok spirituális hagyomány kombinálja a különböző tisztításokat, mint a böjt, a kicsit elvonultabb állapotnak a megtartása, az ezekről való elmélkedés és a másokkal való megbékélés gyakorlata. És mindenképpen kijelenthető, hogy a böjt az nem csak egy fizikai megtisztulás jelent számunkra, hanem egy mentális és egy érzelmi integrációt is.
A mai videómnak ennyi lett volna a lényege, és az előző videóhoz ez szorosan kapcsolódott. Úgy gondoltam, hogy még ezzel mindenképpen érdemes kiegészíteni. Remélem tetszett nektek a mai videó is, és holnap is velem tartotok. Ha bármilyen kérdésetek, gondolatotok van, nyugodtan írjátok meg itt a kommentek között, és válaszolni fogok. Holnap várlak a következő videómban, és szép napot kívánok! Szia!